Főhivatását tekintve, mint említettem, orvos volt, de kora ifjúságától fogva egyébként már sok minden érdekelte. Neves orvos, költő, közéleti személyiség, szenvedélyes gyűjtő. A tárlatvezetés elején a múzeum névadójáról, Schmidt Lajosról tudhattak meg érdekességeket a látogatók. Kiderült például, hogy kiváló énekesként kórustag volt. Egy régi felvételt le is játszottak a csoportnak. Később Schmidt Lajos egyik versének hangfelvételét is meghallgathatták. A hanganyagok az Életre kell a múlt című múzeumpedagógiai program keretében készültek el. A kezdeményezés célja az esélyegyenlőség megteremtése. A műhely munkák során a diákok, részvevő diákok segítségével ötleteltünk, illetve kitaláltuk azokat az új módszereket, amelyek segítségével a vakok és gyengéllátók, valamint a siketek és nagyothalók számára tudnánk élményszerűbbé tenni a múzeumi látogatást. A régészeti tárlóknál a vakok kézbe vehették egy római mécses öntőformájának másolatát, a hadtörténeti részben pedig pisztolyokat, kardokat tapinthattak végig. Ők így látnak, és a múzeum igyekszik minden segítséget megadni ahhoz, hogy épp társaikhoz hasonlóan megismerhessék a kiállítást. Nekem tetszik, ugye én még x évvel ezelőtt jártam itt látóként, és azért így most teljesen más az egész, hogy meg lehet fogni a tárgyakat, így az ember nem lát, és azért így jönnek elő emlékek, hogy mi az, milyen volt, hogy nézhet ki. Nekem ez így tetszik, hogy segítenek nekünk ezekben a dolgokban. A csoport egyelőre a kiállítás alsó szintjét járta végig, a későbbiekben a többi részét is megismerhetik. Nyáron pedig siket és nagyot halló látogatókat is várnak, akiknek videóanyagokkal, szókártyákkal, grafikai elemekkel teszik élvezhetővé a tárlatvezetést.